Vagyok, miben segíthetek? Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, Mazai László vagyok, miben segíthetek? Monostorpályiból jelentkezem, Ady Endre 3 szám alól Szűcs Sándor. Szombat óta, nagy vihar óta a vízóránk nem működik. Vízóra? Ön most az EON Tiszentúli áramszolgáltatót hívta. Az áramszolgáltató. Haló? Haló? Monostorpályiból jelentkezem. Igen, ezt értettem. Szűcs Sándorné, Ady Endre 3 szám alól. Szombat óta, mióta nagy vihar volt, a villanyóránk nem működik. Igen, csak az előbb ön vízórát mondott, azért kérdeztem. Tehát a villanyóra nem működik? Nincsen áram? Haló? Monostorpályiból jelentkezem. Igen, ezt értettem. Szűcs Sándor, Ady Endre 3 szám. Szombat óta, mióta nagy vihar volt, a vízóránk nem működik. Most a vízóra vagy a villanyóra? Haló? Nincsen áram a lakásban? Monostorpályi, Ady Endre 3 szám alól jelentkezem. Szűcs Sándor, szombat óta, nagy vihar óta a vízóránk nem működik. Hölgyem, hall engem? Haló? Igen, igen. Igen, tehát kérdeztem... Mondom, Monostorpályiból jelentkezem. Ezt értem, ezt már negyedjére mondja, tehát én ezt megértettem. Szűcs Sándor, Az lenne a Ady kérdés. Endre 3 szám alól. Szombat óta, mióta nagy vihar volt, a vízóránk nem működik. Az lenne a kérdésem, hogy áram van-e a lakásban. Hall engem, hölgyem? Hát igen, már elmondtam sokszor. Értem, de kérdeztem valamit, és arra nem válaszolt még. Tehát áram van-e a lakásban? Van-e áram a lakásban? Igen. Van áram a lakásban? Igen, Ady Endre 3 szám. Értem. Akkor mi a probléma? Akkor miért hívta a hiba bejelentőt? Tehát, hogyha vízórával van probléma, azzal mi nem tudunk foglalkozni. Ez áramszolgáltató. Igen. Tehát akkor még egyszer megkérdezném. A villanyórával, vagy a vízórával? A vízóra nem jó. A vízóra. Értem. Akkor sajnos nem minket kell hívni, mert ez áramszolgáltató. Tetszik érteni? Halló? Tehát rossz számot tetszett hívni. Az Ady Endre 3 szám, Monostorpályi. Igen, ezt értem, hogy Monostorpályi Ady Endre 3 szám, de mi áramszolgáltatók vagyunk, mi nem foglalkozunk vízórával. Nem hozzánk tartozik. Tehát egy másik telefonszámot kellene hívnia, nem az áramszolgáltatót. Hát máma, már olyan sok telefonszámot hívtam, hát egyen se jön be. Értem, de hát ez áramszolgáltató, mi vízzel nem foglalkozunk. Tehát vízóra javítással nem foglalkozunk. Tehát sajnos én nem tudok segíteni önnek ebben a problémában. Hát ezt a számot mondták pedig, hogy ezt hívjam. És ki mondta ezt a telefonszámot? Ezt megkérdezhetem? Mert hogyha a villanyórával lenne probléma, akkor tudnék önnek segíteni. De így sajnos, hogy a vízórával van a probléma. Így nem. Ez így nem megy. Sajnos. A vízóránk nem jó. Értem, én ezt értem, hogy a vízóra nem jó, de ebben nem tudok segíteni önnek, mert ez áramszolgáltató. Ez az EON Tiszentúli áramszolgáltató. Vízórákkal kapcsolatban ilyen problémával sajnos nem tudok önnek segíteni. Egy másik telefonszámot kell hívni önnek, ahol majd tudnak segíteni. Egy másik szolgáltatót kell majd felhívnia. Te tetszik érteni? Tehát én nem tudok segíteni önnek. Egy másik szolgáltatót kell felhívni. Mi áramszolgáltatók vagyunk. Hát nem tudom akkor milyen számon hívjam, hát ez van a telefonon. Értem, a telefonkönyvből ki kellene nézni annak a szolgáltatónak a telefonszámát. Tehát mi áramszolgáltatók vagyunk. Mondok önnek egy telefonszámot, jó? Amit fel kellene hívni. Hangosabban tessék mondani. Tehát mondok egy telefonszámot önnek, amit fel kellene hívni, és ők tudnak majd segíteni önnek. Tessék leírni. Tessék hangosan mondani, mert nem hallom. Máma, már minden számot hívtam, hát most már nem tudom, hogy mit hívjak. Most akarom elmondani önnek a telefonszámot, amit hívnia kell. És akkor itt tudnak majd önnek segíteni. Tessék mondani. 54-es körzet. 54 402 402 2 079 0 70 9 70. 079 9 a vége. Ezt hívjam, ezt a számot. Igen, ezt a számot kellene hívni. Köszönöm szépen. Szívesen. Viszontlátásra.